Atyánk, e szép reggel örömmel üdvözöltük ártatlan szívünkkel. Keblünket nagy öröm tölti el, hiszen a házas élet útjára lépünk fel. De úgy hívik, mielőtt így útra indulunk, hogy mindenkitől szépen elbúcsúzzunk. Kedves édesanyám, amikor hozzád beszélek, szívemben én szúró nagy fájdalmat érzek. Köszönöm néked, hogy eddig felneveltél, a jóra tanítottál, a rossztól megféltettél. Isten rendelése, hogy most el kell váljunk, hogy választott párommal boldogságban járjunk. De ettől függetlenül, ha más úton is járok, mindig a szerető gyermeked maradok. Búcsúzzatok el az édesanyámmal. Anyám, édes anyám, dallal legköszönöm. Boldog ifjúságom, felnőtt örömöm. Köszönöm, hogy mindig édes anya voltál. Köszönöm a dalt, amelyel álomba ringattál. Apámhoz fordulok, az én jó apámhoz. Nincs is így jó apa még egy a világon. Köszönöm néki, hogy az lettem, ki vagyok, és az Úrnak is, hogy így apát adott. Utamra bocsájtottál Isten szent nevében, menj gyermekem, küzd meg a nehéz élettel. Kétségbe ne essél, mindig bízva bízzál, és e kettőt ne feledd, szeress és dolgozzál. Búcsúzzatok el az édesapától. Tudom, édesapám, sok olyan mégis milyen sok volt, ettél meg éltem. Még nem hallom, ha az életem érzik. Azt kívánom nekem, nagyon soká. Hozzátok fordulok, kedves rokonaim, kik jelen vagytok, testvéreim s nagyszüleim. Köszönöm, barátaim, hogy itt vagytok velem, és hogy esküvői utamra elkísértek engem. Ma változik meg életünknek sora, vagy holtig örömre, vagy örökös búra. Ne síron értünk senki sem, nem halunk mi meg, most kezdődik számunkra az igazi élet. Elindulunk hát az Isten szent hajlékába, lehajtom térdem fejem az oltárára. És páromnak, akit szeretek, fogadom, hogy míg élek, őt én el nem hagyom. Ámen.